Ez az első. Egyébként ez az első rész. Szóval sziasztok, na. Akkor a gyerekek, hiszen anyátok jól van. Ott meg gépen Nem is van jól. Mi az, hogy nincs jól? Ja, de jól van. Aj, ne vicceljetek már velem. Ja, most mi a baj? Abba hagyja a bőröm. Ez fura volt. Anya, hiszem őket. Miért kéne volna? A füstje meghalt. Miért füstje meghalt? De hívjátok a rendőrt! Bambi, jól vagy? Nem vagyok jól. Emmával játszottam, és elkezdte letaposni az egeremet. Anna de babáj. De hívd a rendőrget már, na! Áhú! Fia, anyuka. Gyerekek, így mit történik? Az, hogy Bambi megkarmolta Emmát. És apa, nem hívja már a mentőket, anya, hogy meghaltak a füssel. Kicsim, ugye azt tudod, hogy csak játék. Játék. Hívd a mentőket. Apa, kaptam ezt a hosszon nekem. Nem, játszál. Igen, játsszál bele. Ez az, végre van egy új játékom. Ez a Seni. Ja, de ez a Seni. Lilla. Én mindjárt segít. Nézd, ő a Lilla. Jó van. Lilla, szerintem betöltve. Ez késő volt. Betöltve. De akkor anya, védd meg. Mit kicsim? Ez elég rossz. Még jókkal jövök. Nem akarok megsérteni, de undorító vagy. Ez elég jó. Nincs a tanulás. Hé, apától kaptam ezt az új babát. De apa, ő miért kap egy olyan babát? Azért, mert ő jó. Ő nem karom ennek. Melyik játszani, Annabellika? Hé, Wolf, játszunk együtt? Igen. Igen, játszunk, én leszek a bátorló. Én meg az ellopott hercegnek. Én meg leszek akkor én leszek egy bátorló. Jó, akkor na, játszunk. Mi a kis bátorló vagy? Anya! Inyákszok, igen. Apa, eltűnt! Nyugodtan játszál, megyek, nem tudni a hercegnő. Eltűnt a pissen! Jó. Nem tudok mit csinálni róla. Én már csak iszom az ájkodomat. Anyátok én. Ájkozom. És vannak kiadta. Szívem! Mi a bajod? Ez az enyém! Ez a gyerekeké. Piu! Miért esik le mindig valami az égből? Gördeszkázok. Hát, ez gyors volt. Babi. Majd tudom, mi? Ja, itt a masnin. Oké. Látod, apa? Bambi, először is ezt honnan tudod, hogy te tudod nyírszeredni? Ja. Onnan, hogy én ügyes vagyok. Én megyek gördeszkázni. Nem! Nem, gördeszkálunk ebbe a házba. Ez szép volt. Ja, Babin. Na, sziasztok, testvérek, kapcsoljon be egy kis bumzenét. Ding dong, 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 ding dong. Nem
hallottak már nagyon hangos volt ez. Dun, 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 dun. Lejjebb tekertem a hangot. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Ding dong, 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 dong. Ding dong, ding dong. Valaki csönget. Én lilának vagyok a baj. Nem jössz be. Hey! Úgy itt De nem tud bejönni, mert becsukta az ajtót a zsejke. De és mondja, hogy igen. Na, játszunk. Ó, nem lesz bumzene. Nagyon jó ez a buli. Hey! Miért jön le mindig elém valami? Egy tál? Szerintem valamit kéne csinálni nekünk kaját. Ja. Itt az új szíved. Mert hozok ilyen izét. Hé, fúj! Szívi, barátom, menjünk innen. Innen az egészen. Most elköltözök innen. Annyira szép szemed van. Egész nap Igen, tudnék undi belenni. ez. Mivel miért bántanak? De hiszen én vagyok a legszebb nő. Nézzétek, és csináltól mit csinálok neked? Valaki akar pizzát? Én! Hamburger? Én! McDonald's? Én! Akkor mindent csinálok. Ez a szokása? Ez szia. Ja. Na, akkor hozz csinálni gyerekek a kaját. Undi az a nő. Ugye, hogy De ne legyen már, mi mondják el? Hát ő egy új anyuka. És nem Gyerekek, csináljuk. nézzétek! Jé! Ó. Hamburger az, mindjárt hozom. Itt a hamburger. Itt a hamburger. Oké. Éhes voltam, mint a paletta. Nyugodtan gyerekek, ez lakomázzatok be. Várjátok, gyerekek, mindjárt kész a többi kaja is. Olyan éhes vagyok, mindjárt meglöktök. Nézzétek! Még mindig hozok. Azt mondjam, kb. Miért kihatnak a gyermek? Ez nem kávé. Felfajtam az egész. Gyerekek! Még egyet kérjek. Jó, én is eszek. Várjátok, mindjárt hozom. Sajátok. Hoztam nektek még. Hogy ilyen. Ó. Meg még egyet. Ez igazi néz ki, szóval. Megjágtam. Nézzétek, milyen. Szerintetek akkor jó anya vagyok? Igen. Igen. Gyerekek, azért nagyon hamar megettétek azt a sok kaját. Gyere a szobámat, megmutatom. De hogy milyen szobában. Gyere, itt szoktuk lilával aludni. Itt van a plüssünk. Jacsaink. Eljünk kis rámát, mert én.
baj. Szerintem. Szívem. Hé, a szívem! De nem vagy szívem. De miért szívem? De miért? Sajnálom. Én is. Nem tudsz engem megtámadni. Igen, még a diszkófényben. Ezt nézzétek az új napszemcsét. Ez nagyon jó. És várjatok, én is veszek valamit. Wow. Tudom, kukába. Igaziból. Miért kaptam egy díjat? Én? Nagyon jó. Ki vagy benne? Köszi. Nézd, itt vannak a tüskám. Nem, Cuki. Én Szívem, annyira szeretek. Várjátok, gyerekek, megnézem hány óra. Ja. Gyerekek, már 9:30. Aludnatok kell. Gyerekek, menjetek aludni. Vége a bulinak. Sajnálom, gyerekek, már de nagyon késő van. Annabel. Ez számában volt. Egyed le nyakába, de tényleg. Szukározni. Mi ez a? Gyerekek, jó gyerek. Annyira szépek azok a virágok. Szíle! Már apukának szól. Apa, itt egy abló! Mi? Hol szívem? Nézd! És megölte a feleségedet! Lájkoljatok a második részre!